Szeretnék egy érzést átadni. Minden ember akarva, akaratlan a saját léte körül kering. Ebben a hobbiban ez a gyönyörű, hogy rákényszeríteni az embert a belassulásra. Ez egy olyan hobbi, amit nem lehet rohanva csinálni. Türelmet igényel, elcsendesülést igényel. A világűr annyira gazdag, annyira nagy, hogy a látszólagos statikussága ellenére egy élet alatt sem lehet ezt igazából betölteni. Egyszerűen szép, szép, mint egy természetfotó, szép, mint egy festmény. Ami jó ebben a hobbiban, hogy életünk végéig sem lehet teljesen kimeríteni azt, amit nyújt. Mert én vagyok a világom középpontja, de amikor egy ilyet nézek, akkor nem tudok a világom közé, én csak egy kis mellégrendelt porszeme vagyok. Nem csak egy egyszerű képalkotás, ennek van egy csomó olyan vetülete, ami sokkal messzebbre viszi a gondolatokat, mint amit először csak szimplán egy kép adna. Szerintem a világűr egy olyan entitás, ami téged mindenképpen kimozgat a saját egódból és a saját súlypontodból. Ebben van egy ilyen kozmikus utazás, hogyha hajlandó rá az ember, és utána szépen visszatükrözi a mindennapnak a kérdéseit. Tehát amikor megtervezek egy fényképet, mert ez egy nagyon hosszú tervezési folyamat egyébként, megpróbálom azt a dolgot megnézni, mi az az objektum, ami engem izgalommal tölt el, ami számomra valamiért fontos. Mert lehet egy olyan üzenete annak az objektumnak, ami belül egyébként nekem rezonál. Ez egy éves projekt, ahol gyakorlatilag minden hónapra van egy darab objektum, többet nem is lehet kifotózni, így Magyarországról legalábbis, mert itt a jelenlegi asztroklíma és égviszonyok mellett körülbelül az havi egy kép az, ami elérhető, és az sem mindig. Az ég alatti munka az mindig fontosabb, mint a végeredmény. Én azért vagyok viszonylag sikeres, mert én ezt a művészi szabadságot, én ezt egy nagyon nagy alázattal közelítem meg, és figyelek a szépre. Az érdekel, hogy minél egyediben lehessen megközelíteni az adott témát. Tehát nem azon múlik, hogy 100 milliós távcsőben van-e, hanem az, hogy meg tudom-e az egész témát ragadni máshogy. Elkezdtem csillagászkodni vizuálisan tínédzserkoromban, aztán volt egy nagy szünet, amikor megházasodtam, meg a karrieremet elindítottam, meg mindenfélevel foglalkoztam, és akkor úgy vonzott, de. És összeraktam az első kis fotós felszerelésemet. Sokszor neki tudok újra és újra futni, mire rájövök. Tehát, úristen, de jó lenne megöregíteni ezt. A feleségem azzal csatlakozik be az asztrofotózásba, ami nagyon-nagyon elismerésre méltó, hogy támogatja. Tehát nem ő büszke erre. Az örömömet azt magáénak tudja. Én 30 évesen kezdtem el asztrofotózni. Hogy nekem ezt az időt ki kell szakítanom magamnak, hogy ne legyen teljesen egyszer a végén egy olyan számvetésem, hogy elszaladt az élet, és nem volt benne valódi megélésem. Olyan értelemben, hogy ami nekem fontos, ahol nekem van terem. 3-szor utaztam el nagy csillagászati expedícióra. Az első az remekül sikerült, elképesztően gyönyörű élmény volt. A második út egészen más élményeket hozott, nagyon sok kudarcot, de ezekből a kudarcokból aztán rengeteget kaptam. Ami most egy elsőre nem hangzik olyan nagynak, de amikor egy éven át gyűjt az ember, teszi félre a fizetését, hogy oda kijusson, és utána egy év munkája egy óra alatt tönkremegy, és utána ott ülök bezárva a sivatagba. A bezártság hozott annyi kényszert, ott volt nekem egy nagy váltás, egy irányváltásom a keretnek, a hobbinak a tekintetében is. És szépen visszatereltem magam oda, hogy az élmény legyen, és a képalkotás élménye legyen a lényeg, és nem az, hogy fel tudjak mutatni jó eredményeket. Kell néha kudarc ahhoz, hogy az ember szembenézzen a saját hülyeségeivel vagy hibáival. De én továbbra sem vagyok egy képzett csillagász, hanem egy fotós vagyok, aki megtalált egy részterületet, és ehhez hozzátanult. Meg engem megfog ez a hömpölygő, elképesztően gyönyörű tejút. Tehát én ezt annyira szépnek tartom. Igazából nem is a színeket, hanem a port. Ebből a szépet, a művészetet is meg lehet fogni. Már úgy értem, hogy a természetnek a szépségét. Ebben van egy alkotói munka, ami miatt saját magamnak érzem ezt.
egyszerűen szép. És az a tapasztalatom kiállításaimon, hogy ha oda van írva a kép mellé a sztori, akkor ezt az emberek is megértik, és át tudják élni. És az a szép, non-figuratív forma hirtelen tartalmat kap. A szívköd, ami jó szögből komponálva térérzetet ad, mint egy elfordított térben megjelenő szív. Az ember agya dimenziókat tesz mögé, úgy érzékeljük, mint egy elfektetett szív lenne. Én meg vagyok arról győződve, hogy a legtöbb, sőt mondhatjuk azt, hogy akár minden emberben megvan erre a nyitottság, csak legfeljebb el van zárva benne. Én nem vallásosnak tartom magam, hanem istenkereső embernek, és az istenkeresésemnek mindenképpen része volt az, hogy a természetben, vagy az én megélésem szerint a teremtett világban egyszerűen el tudok merülni olyan értelemben, hogy milyen hatalmas ennek a teremtésnek az egész, és ebből következő, hogy milyen hatalmas maga, aki alkotta. A világegyetemben való barangolásom az egyfajta szépsége az Istennel való kapcsolatomnak. Számot kéne adni, akkor nem érezném azt, hogy elvesztegettem az életemet, hanem minden területen van valamennyire jelenlétem, és ez jól esik.